Where the shadows breathe, cold drip flies like a venomous seed. I bleed through the wires with a breakneck speed. Na hát megjött a 16 darab 650 wattos nagyméretű 240x130 centis napelemtábla. Azért ilyen nagyokat vettem, mert így jóval olcsóbbra jött ki, ráadásul pont amikor megvettem, akkor még ezek 25.400-ba kerültek darabja, és utána egy nappal néztem ugyanabba a shopba, akkor meg már 31.700-ba. Úgyhogy a legjobb pillanatban sikerült őket megvennem, így baromi olcsóra jött ki ennyi teljesítmény, de hát öröm az örömben, vagy inkább fordítva, öröm az örömben, hogy a legalsó az törött, meg is mutatom. Itt két helyen így ilyen pontszerűen be van repedve, de egyébként meg az egész mindenhol látszik, hogy így össze-vissza van törve, ugye ez nyilván ilyen biztonsági üveg. Úgyhogy hát persze a sofőr már addigra elindult, mire a legutolsóhoz értünk, hát láthattátok a felvételen. Úgyhogy ja, felhívtam, és azt mondta, hogy hát reklamáljak, írjak a cégnek, fotózzam le, ne mozdítsam el a raklapról, hogy látszon, hogy van rajta. Hát lefotóztam még ott kint az utcán, úgyhogy most az lesz, hogy reklamálunk. Remélem a legjobbakat. Egyébként ugyanettől a cégtől vettem már tavaly is mind az összes, a másik 20 napelemtáblát, ami a régebbi rendszeren van, akkor nem volt semmi probléma. Úgyhogy na, hát most azért nem örülök. Sziasztok! A napelemekkel kapcsolatos helyzetre majd még visszatérünk a videó végén. Előbb azonban megmutatom az összes többi cuccot, ami a napelemrendszerhez kell, mert most arra minden megérkezett. Ebben a videóban tulajdonképpen azt akarom nektek megmutatni, hogy egy ilyen viszonylag nagy 10 kW-nyi napelemtáblát tartalmazó, igazából egy egész ház teljes áramellátására alkalmas szigetüzemű rendszer kiépítéséhez milyen komponensekre van szükség, és mindezt úgy teszem meg ráadásul, hogy megmutatom azt is, hogy a különböző komponensek tekintetében én konkrétan mit választottam. Egyrészt van, amit azért, mert már az első napelemrendszeremnél is azt használtam és bevált, de vannak olyanok is, amit az ott szerzett tapasztalatok alapján inkább úgy döntöttem, hogy lecserélem, illetve hát helyette a második rendszerben mást használok, és azt is elmondom majd, hogy miért. Nincs itt minden, ugyanis az akku meg az inverter az olyan dögnehéz, hogy nem cipeltem ide-ki, de természetesen azokat is meg fogom mutatni, úgyhogy ebben a videóban az jön, hogy mindent megmutatok, ami egy ilyen rendszerhez kell. Tartsatok velem! Először nézzük meg a lényegét a rendszernek, a központját, az invertert. Az inverter és az akku is ismét a DEJE-től érkezett, ugyanis az első rendszeremben is DEJE inverter és akku van, és most már az a rendszer több mint egy éve üzemel, és egyáltalán semmi probléma nem volt vele, tökéletesen hibamentesen működik. Nagyon halk ez az inverter, nagyon jó a DEJE alkalmazás, tök jól vezérelhető belőle minden, szóval na, én minden szempontból nagyon elégedett vagyok vele, ezért eszembe se jutott, hogy más márkát kellene választanom. Ez a Sun 5K SG05 LP1 EU AM2P, ez egy 5 kW-os hibrid inverter, az előző rendszerben egy 6 kW-os van. Igazság szerint szinte csak ebben különbözik. Meg ami látható különbség még, hogy ennek itt az oldalán van a PV áram leválasztó kapcsoló, a régebbinek meg itt alul, de ettől függetlenül ez kinézetre, méretre, súlyra pontosan ugyanakkora, ez is 2 stringet tud kezelni, és
igazából a kinézetre is, tehát a dizájnja is teljesen ugyanaz. Abban azonban továbbfejlesztett a Deje, hogy ez már nem maximum 15 amperes áramot tud kezelni a PV oldalról, a bejövő oldalról, hanem ez 18 amperes áramot is képes lekezelni. Ez a legújabb generációs Deje invertereknek a jellemzője, hogy ebből a szempontból továbbfejlesztették, hogy PV oldalról nagyobb áramerősséget tudnak kezelni, és ez tette lehetővé, hogy ezeket a nagyméretű 650 wattos napelempaneleket meg tudjan venni, mert ezeknek olyan 17,4 amper körül van a csúcs teljesítmény környékén az áramerősségük, különben a régebbi inverter az ezt nem tudta volna kezelni, úgyhogy ilyen szempontból előrébb lépett, fejlesztett a Deje. Egyébként az inverternek, meg az akkunak a pontos típusát is berakom a videó leírásába, meg beteszek egy linket is, ahol a Deje összes termékét meg tudjátok nézni, és az is újdonság, hogy nem régóta, most már közvetlenül a Dejétől is meg lehet vásárolni az összes terméküket. És ez pedig itt az új rendszerhez beszerzett akku, ez az SE-F16 típus jelű akku, ez egy 16 kWh-s lítium-vas-foszfát akku. Ez annyiban van továbbfejlesztve, hogyha megnézed itt, ez a mellette lévő akku, ez majdnem ugyanakkora, itt most bent van a falnál, nem látszik, egyébként ott mögötte van még egy, ez a kettő összesen 12 kWh, ez pedig egyedül 16, valójában ez kisebb, mint az a kettő együtt, tehát ilyen szempontból tudtak fejleszteni, hogy gyakorlatilag kisebb méretbe belefér ugyanaz a kapacitás, és ráadásul, mindjárt mutatom, még ezek a régebbiek vagy falra szerelhetőek, vagy így a földre lehet őket állítani, de akkor is hozzá kell rögzíteni a falhoz. Addig ez az új, ez is felszerelhető falra is, vagy szabadon is tud állni, de nézd meg, rendelhető hozzá pluszban ilyen kerék, és így meg tudom azt csinálni, hogy nézd meg, azzal együtt, hogy ez egy 120 kilós monstrum, így ilyen könnyedén, akár így egy kézzel mozgatható, és azért, na jó, könnyen nem, de akár egy kézzel is mozgatható, és valójában ennek itt, ahol most áll, itt lesz a helye, ugyanis a másik invertert ide, az új invertert erre a falra akarom felrakni, és ahhoz, hogy ehhez is ne kelljen valahol a falon ennek helyet keresni, itt tök jól el fog tudni férni, és hogyha meg esetleg útban van, akkor a kerekén arrébb lehet gurítani, szerintem ez egy tök jó extra. Az meg már csak habatortán, hogy itt bekapcsolva, a kijelzőjén mutatja is nekünk, hogy mi a helyzet. Ezt nemrég küldte a Deje, és gyárilag 50%-ra töltve küldik, amit itt mutat is nekünk a kijelzőjén. De ahhoz, hogy a napelem táblákból áram keletkezzen, amit fel tudunk használni, ahhoz ugye nem csak a panelek, nem csak az inverter és az akku kell, hanem ezek közé még egy csomó minden kell, ami összeköti és biztosítja az ő működésüket. Na hát ezeket fogom most megmutatni. Erre nem akarok nagyon kitérni, hát nyilván kell szolárkábel, tehát napelemkábel, ez speciálisan a napelemek és az inverter összekötésére szolgáló kábel, dupla rétegű szigeteléssel, ez ilyen UV, meg időjárás, meg minden álló. Ehhez mindenképpen kifejezetten erre való napelemkábelt kell venni, nem szabad másmilyen kábelt használni, mivel most nem olyan messze lesznek a háztól a napelemek, mint ott a mögöttem látható két string, oda kellett 50-60 méternyi napelemkábel, hanem most itt a bejárat fölött majd mutatni fogom, lesz kialakítva, mint egy előtetőként egy fémszerkezet, ezért sokkal közelebb lesznek a házhoz a napelemek, ezért kevesebb napelemkábel elég lesz, nyilván ehhez ki tudod számolni, hogy nálad mennyi kell és annyit kell venni, meg én azért vettem még többet, mert igazából a földelést is az inverternek
a kintre kivezetett földelését, meg a stringeknek a földelését is ilyen kábellel akarom majd levezetni, mert ez, ahogy mondtam, időjárásálló, meg mindenálló. Ja, és én 6 négyzetmilliméteres vezetőkeresztmetszetű napelemkábeleket vettem. Ehhez egyébként a 4 négyzetmilliméteres is elég lenne, de nem olyan nagy az árkülönbség, és miért ne vegyem meg a lehető legkisebb ellenállású vezetéket akkor már. És ha meg már a vezetékeknél tartunk, itt van egy kevés ilyen 3x1,5 négyzetmilliméteres kábel, ez az inverter után kell majd, hogy bizonyos helyekre elosszam az áramot, meg van itt ez a brutális 3x6 négyzetmilliméter vezetőkeresztmetszetű kábel, ebből nem fog ilyen sok kelleni, másra is fogok belőle használni, ez ahhoz fog kelleni, hogy az inverter után az inverter maximálisan 5 kW-os teljesítményét továbbítani tudjam, ameddig szükséges. Konkrétan a két inverter lesz majd egy váltókapcsolóval összekötve, erre majd később kitérek. Na, tehát egy ilyen vastag kábelre is szükség van. És meg még, hát nem tudom, látod-e, hogy itt van összesen 1, 2, 3, 4, 5, 6 ilyen kis dobozka, amiben különböző kis megszakítók és egyéb kütyük vannak. Na nézzük akkor, hogy micsoda. Hát menjünk sorba. Először is ezt a dobozt nézzük meg. Ő az a dobozka, ami a napelemek felől bejövő áramot fogadja, és még az inverter előtt biztosítja a számunkra, hogy az inverter úgymond biztonságban legyen. Ez így kompletten, ahogy van, így érkezett az AliExpressről. Egy pontosan ugyanilyen dobozt vettem már az előző napelemrendszerhez is, gyakorlatilag ugyanazt rendeltem újra, mert az teljesen bevált. Megmutatom, hogy mi van benne. Ez 2 stringhez való ilyen biztosító doboz. Ilyet mindenképpen kell alkalmazni az inverter elé, hogy megóvjuk az invertert. Van benne, látod, ez a 3, ez az első string, ez a másik 3, ez pedig a másik stringre való, így gyárilag teljesen össze van szerelve, be van kábelezve, csatlakozókkal, meg mindennel össze van szerelve, ez olyan 35 000 forint körül van. Így ennek, hogyha magyar boltból akarod megvenni, akkor a minimum a 2-szerese a legolcsóbb helyen is, és igazából ezek már kínai viszonylatban márkás komponenseknek számítanak, ez a CHYT vagy valami ilyesmi. Nekem semmi problémám nem volt velük, nagyon jól teszik a dolgokat. Na a lényeg, hogy ebben van itt stringenként 2 ilyen olvadó biztosíték, ez így néz ki, ezek a megfelelő áramerősségre méretezett ilyen olvadó biztosítékot lehet beletenni, én 20 ampereseket vettem, hiszen ahogy mondtam, a napelemek olyan 17-18 amper maximumot tudnak. Ez biztosítja azt, hogy ha bármiféle meghibásodás esetén a napelemek felől nagyobb áram jönne be, akkor az ne menjen bele az inverterbe, és azt ne károsítsa, hanem ez itt ki fog olvadni, és megvédi az invertert. Ezek után van benne még egy ilyen túlfeszültséglevezető, ami azt jelenti, hogy ha az inverter a napelemek felől az inverter felé, például azért, mert mondjuk egy villámcsapás a közelben érkezik le, és az a napelemek keresztül, a napelemkábelen keresztül annak a feszültséglökete az inverter felé továbbítódna, akkor ez tulajdonképpen így kiolvad, ennek a betétei, ezek a benne lévő betétek, ezek tulajdonképpen el tudják vezetni az ilyen erős, akár több ezer vagy 10 000 voltos feszültséglöketeket, és itt elvezetik a földelés felé, és ezáltal ezek is az inverter védelmét szolgálják, meg stringenként van benne még egy ilyen kis megszakító, ami ugyan 63 amperes, de valójában ez lényegtelen, hiszen itt előtte már itt van a 20 amperes olvadó. Ez tulajdonképpen csak arra szolgál, hogy ha például valamit szeretnék az inverter belsejébe turkálni, akkor itt szépen le tudom kapcsolni
hogy ne legyen a napelemek felől bejövő áram. És ez így, ahogy mondtam, teljesen kompletten érkezett az AliExpressről. Igazából ezzel kellett volna kezdenem, ezzel a két kis dobozzal. Ezeket stringenként közvetlenül a napelemek után fogom felszerelni. Ez gyakorlatilag csak azt a célt szolgálja, hogy közvetlenül a napelemek után már a napelemektől induló napelem kábel szakaszát is lehessen áramtalanítani, és ezzel ebbe a közvetlenül a napelemektől ebbe fog belejönni a napelemkábel, és innen fog tovább menni az inverter felé, és ez tulajdonképpen egy kapcsolóként tényleg csak azt a célt fogja szolgálni, hogy már az inverter előtti a napelemek és az inverter közötti napelemkábel szakaszt is áramtalanítani lehessen. Ez egyszerűen egy ilyen kis dobozka, és tulajdonképpen benne egy kis megszakító. Meg ha már itt tartunk, a matricák, ilyen matricákat is vettem azért, mert ugyan én tudom, hogy napelem és DC oldali veszélyes egyenfeszültség, de nem biztos, hogy ezt mindenki tudja, ezért ilyen matricákat korábban oda a másik két stringre is ragasztottam. Ugye ott a legkülső string az nálunk úgy van megoldva, ott az a string, hogy a kerítésen kívül van, és így tulajdonképpen azzal együtt, hogy ez itt nem egy utca, hanem egy kaszáló van itt mögöttünk, itt emberek nagyon ritkán járnak, de mégis a biztonság kedvéért felragasztottam rá több helyen ilyen figyelmeztető matricát, ezzel óvva az embereket attól, hogy illetéktelenül hozzápiszkáljanak, amit amúgy se kellene megtenniük, hogy más tulajdonához nyúkálnak, de így igyekszem a biztonságokat is szolgálni. A következő egy másik ilyen viszonylag nagyobb doboz, ez az inverter után következő, tehát az inverterből kifelé menő, már váltakozó feszültséget szállító doboz. Ez még nincsen összekábelezve, csak beleraktam a dolgokat, amiket benne akarok tartani. Először is van egy 32 amperes kis megszakító, hiszen az inverter ugye 5000 csúcson 5500 wattot tud, tehát ide a teljes áramára még egy ilyen nagyobb kis megszakító szükséges, utána pedig következik egy FI-relé, ez egy életvédelmi relé, ugye ez azt a célt szolgálja, hogyha tulajdonképpen áramütés állna fent, tehát valahol elszivárogna az áram, például a te testeden keresztül bárhol a hálózatban, akkor ez ezt érzékeli, és azonnal meg tudja szakítani a kimenő áramot, és ezáltal megvédeni az életedet. Itt lesz benne egy ilyen dugaszoló ajzat, egy konnektor, hogy közvetlenül az inverter után is lehessen áramot venni belőle, és ennek lesz egy külön 16 amperes kis megszakítója, hiszen ezek a konnektoroknál nincsenek 32 amperre méretezve, és ezen kívül meg még egy ilyen okos kapcsoló is van benne, ez egy TUJA alkalmazásba integrálható kapcsoló, ami tudja azt, hogy a TUJA alkalmazásból lehet vezérelni, meg ott mindenféle rajta átfolyó áramot, feszültséget, meg mindenfélét lehet monitorozni, ez a hosszabb távon is gyűjti az adatokat, ezen keresztül akár távolról kibe lehet kapcsolni ebből a dobozból kifelé menő áramot, sőt még azt is meg lehet vele csinálni, hogy akár időzíteni is lehet kibekapcsolást rajta keresztül. És igazából ez még ráadásul mindenféle biztosítékként is tud funkcionálni, méghozzá úgy, hogy be is állítható, hogy milyen áramerősségnél, milyen túlfeszültségnél, meg egyéb paramétereknél kapcsoljon le és viselkedjen biztosítékként, és ráadásul egy ilyen 4-5 ezer forint egy ilyen, szerintem egy ilyet érdemes belerakni a rendszerbe, és itt a végén pedig van még egy váltakozó feszültségre való túlfeszültség levezető is, hogyha a másik irányból jönne befelé, az inverter felé, a hálózat felől valamilyen túlfeszültség, akkor ez ebből az irányból is meg tudja védeni az invertert. A következő dobozkánk pedig ez, ami a két inverter között lesz egyfajta ilyen automatikus váltókapcsoló. Ez valójában úgy működik, hogy
amíg az egyik forrásból van áram, addig azt preferálja, és a kimenő oldalára arról az áramot, amikor abból a forrásból megszűnik, akkor pedig beállítható úgy, hogy automatikusan átvált a másik bejövő forrásra, és a kimenetére arról fog adni, és méghozzá ez olyan gyorsan tud váltani, hogy ezt a különböző elektromos fogyasztók nem érzékelik, hanem olyan gyorsan átvált, hogy a mosógép meg minden ugyanúgy működik tovább, és nem áll le közben. És az a tervem, hogy ez úgy lesz bekötve, hogy az egyik napelemrendszer lesz az egyik bejövő oldalon, a másik oldalon, és így valójában télen például, amikor az egyik rendszeren lévő akku kapacitása nem elég a fűtésre, mert nálunk klímákkal van megoldva a fűtés, és valamikor mondjuk az éjjel közepén, éjszaka közepén lemerül az akku, és az inverter a beállított 20%-nál akku töltöttségnél megszünteti a kimenő áramot, akkor ez a kapcsoló automatikusan átvált a másik rendszerre, és onnantól kezdve arról fog működni a ház, és így zavartalanul folyik tovább a fűtés, és így ki lehet használni mindkét rendszernek az akkujában lévő összes kapacitást ezáltal, hogy tulajdonképpen a két rendszert egy ilyen kapcsolóval úgymond egy rendszerré tesszük, és felváltva tudjuk fogyasztani az akkuikat, és az előbb, amit megmutattam, az a dugaszolóajzat pedig lehetővé teszi, hogy akár párhuzamosan a két rendszert is lehessen használni, hiszen miközben az egyik ellátja a házat, a másikról pedig a dugaszolóajzaton keresztül lehet levenni áramot, és ezáltal a két rendszer teljesítményét nem csak egymás után, hanem párhuzamosan összeadódva is lehet majd használni. És az utolsó dobozka, az pedig az inverter és az akkumulátor közé szükséges. Ez az akku ugyanis olyan, hogy ennek nincsen beépített kis megszakítója, és azt írják a gyári használati útmutatóban, hogy az inverter és az akku közé viszont szükséges egy egyenfeszültségre és 125 amperre méretezett kis megszakítót beépíteni. Hát ez ennyi, látod, ilyen jó nagy bemeneti portjai vannak ebbe, az 50 négyzetmilliméteres vezetőkeresztmetszetű akkukábel szépen be fog férni, és ezt be fogom építeni, ezt a dobozkát az inverter és az akku közé, és így ez pedig az akku meghibásodása esetén tudja megvédeni az invertert esetleg a túláramtól, mivel ez majd le fog szépen kapcsolni, és azt nem mutattam, de természetesen az inverter és az akku közé kábel is kell, de az akkumulátornak a tartozéka, azt a gyári csomagban adnak hozzá két darab, egy fekete és egy piros színű, körülbelül 70 centi hosszú saruzott kábelt, amivel az akkut az inverterbe be lehet kötni, ez az akku csomagolásának a része. És amit az előbb elfelejtettem a kábeleknél mutatni, pedig hozzájuk tartozik, az pedig a csatlakozó, ez ilyen szabványos MC4-es napelem csatlakozó, ebből vettem egy ilyen zacskónyit, ez hát azt hiszem 10 pár, elvileg ez elég lesz, hiszen a napelemeket, ahogy a régebbi rendszernek a stringjeinél is sorosan fogom kötni, tehát valójában a napelemek közé nem kell plusz kábelszakaszok, illetve csatlakozók, hanem a saját beépített kábeleikkel össze lehet dugni őket, és valójában csak az egyik végén a mínusz, a másik végén pedig a pozitív oldalon kell egy-egy csatlakozó és egy-egy vezeték, ami befelé megy az inverter felé, tehát elvileg stringenként kell ugye 2 pár csatlakozó, mert egy a napelem oldalon, egy pedig az inverter oldalon, ami ugye összesen 4 pár a két stringnél, és ezen kívül meg még a tartószerkezethez is kell némi anyag. Ennek a legfontosabb része az maga a 40x40-es zárt szelvény anyag, amiből 26 szálat vásároltam. Ugyanis az a tervem, hogy ez a két string, ez itt a ház bejáratánál, ott van a bejárat bent
belül. Itt a bejárat fölött egyfajta előtetőként lesz elhelyezve. Itt látod ezt a vékony csőszerkezetet, hát gyakorlatilag helyett ehhez nagyon hasonló módon és hasonló dőlésszögbe lesz kiépítve, csak jóval erősebb formában az ártszelvényből. Ezt úgy kell elképzelni, hogy onnan föntről az ablak alatt indul majd, és egészen idáig kér, ez egy 7 méteres távolság, és szélességébe pedig egészen odáig a bokrokig majdnem el fog érni. Ott van egyébként hogyha kísérted a pinceépítős videósorozatomat, ott a kifeszített napvitorlák alatt ásódik a pincének a gödre. Innen jobban látszik ez az egész, ugye ott van az a csőszerkezet, hát az nagyjából mutatja, hogy milyen lesz majd az a szerkezet, amit a helyett, de már az ártszelvényből fogok csinálni, és az tovább fog terjedni ide egészen a leendő pince fölé is. Hát itt egy nagyjából 50 négyzetmétert kell elképzelni, nagyjából a 16 darab 650 wattos napelemtáblának az alapterülete körülbelül annyi, és így ezt az egész területet le fogja fedni, és egyfajta árnyékoló előtetőként fog funkcionálni. Ott a bejárati rész fölött is rakok rá szerintem majd csatornát is, meg itt a pince fölött is, annak sem fog ártani, hogyha nem süti a fölötte lévő talajt közvetlenül a nap, hanem lesz fölötte egy árnyékoló réteg. Na és ehhez kellett a számításaim szerint ez az eléggé nagy mennyiségű zártszelvény. Ez a 26 szál, ez közel 170 000 forint, de az a helyzet, hogyha bármilyen direkt napelemrendszerhez való tartószerkezetet akarsz venni, akkor ennél sokkal jobb, többre fog kijönni. Én ezért döntöttem úgy 1 évvel ezelőtt is, meg most is, hogy én magam elkészítem a tartószerkezetet, amit én fogok meghegeszteni ebből a vasanyagból. A hegesztéshez az a tervem, hogy bevont elektródát fogok használni. Ilyen elektródából hát egy 2-3 kiló legalább fog kelleni, aztán majd meglátjuk. Minden esetre ez is be van már készítve, meg hát le is kell majd festeni. Ezt a festéket nemrég vettem az Obiban, azért néz ki ilyen dzsuvásan, ugyanis ezzel úgy jártam, hogy megvettem az Obiban, ez egy 2,5 literes fehér festék, és beraktam a kocsiba az anyósülés elé a lábtérbe, és pár száz méter után az első körforgalomnál ez felborult, és azzal a lendülettel, ahogy a gumiszőnyegen felborult, kiugrott a kupakja, és kifolyt az egész a gumiszőnyegre. Én szerintem azért az nem normális, hogy gyárilag úgy legyen rárakva egy festékre a kupak, hogy egy sima felborulástól kinyíljon. Na, minden esetre az történt, hogy mivel szerencsére olyan gumiszőnyegen van, aminek ilyen 2 centi magas pereme van, hogy például télen is a latyak ne folyjon ki belőle, és ráadásul nem volt koszos, mert nemrég volt takarítva, ezért utána a fateromhoz gyorsan odakanyarodtam, ő lakott a legközelebb, vagy lakik a legközelebb, és nála gyorsan a gumiszőnyegből a nagyját vissza tudtuk önteni, meg a gumiszőnyeget nagyjából leslagozni, úgyhogy igazából körülbelül egy ilyen fél liter veszett oda, de na, szerintem azért ez nem normális, hogy ennyitől kinyíljon a festék. És majd a vászszerkezethez ilyen alumínium leszorítókkal fogom rögzíteni a napelempaneleket. Az a helyzet, hogy az előző rendszernél ott én magam próbáltam, vagy hát nem csak próbáltam, meg is csináltam, hegesztettem ehhez hasonló leszorítókat vasanyagból, de egyszerűen annyi idő elment vele, több napot el kellett vele szórakozni, hogy most úgy döntöttem, hogy ezeket is megrendeltem Kínából, a megfelelő mennyiségben, körülbelül olyan 15 000 forint volt ennek az ára, olyan 300 forint körül van darabja, mert egyszerűen úgy döntöttem, hogy annyi időt nem tudok, meg nem is akarok most rászánni, hogy ezzel szórakozzak, és ez direkt ehhez van kiképezve, és ehhez vettem még ilyen kapupánt, csavarokat és a hozzávaló anyákat, amivel ez majd le lesz szorítva. Az a tervem, hogy olyan szélességben,
amilyen a zárt szelvény, itt még 2 furatot készítek rá, és akkor rajta keresztül átdugott 2 kapupán csavarral, a túloldalára pedig egy lapos vassal fogom tudni majd így leszorítani a panelokat. Ja igen, és hát a napelemtáblák, ahogy ugye az elején ígértem, visszatérünk rájuk, hát amint láthatod, nem történt azóta sem előrelépés az ügyben, pedig már közel 2 hete történt az, hogy kiszállították nekem őket, és ugye kiderült, hogy ez a legalsó törött. Hát most ezzel kapcsolatban nem akarok belemenni a részletekbe, mert hát némi vitám van a kereskedővel, de még adok nekik egy esélyt, hogy hát jóvá tegyék a hibát. Meglátjuk, hogy mi lesz, majd természetesen egy következő videóban erről részletesen be fogok számolni, főleg akkor, hogyha esetleg negatív módon alakul a számomra a dolog. Hát remélem, hogy nem felejtettem ki semmit azok közül a dolgok közül, amik szükségesek a rendszerhez, így, hogy most már minden megvan, neki tudok állni végre a dolognak. Első körben a vászszerkezet építésének kezdek majd neki, hogy el lehessen helyezni a panelokat, meg közben, amikor az időm engedi, akkor majd bent is fogok dolgozni, és elkezdem majd felszerelni az invertert, meg az előtte-utána lévő különböző dobozkákat, meg a vezetékelést. Úgyhogy haladni fog a dolog, folyamatosan jönnek majd az ezzel kapcsolatos videók, úgyhogy ha érdekel, és még nem vagy feliratkozva, akkor iratkozz fel, nyomd meg a csengőt, és akkor értesítést is kapsz az új videókról, hogyha ez a mai tetszett, vagy úgy érzed, hogy hasznos volt a számodra, akkor nyomj egy lájkot, és találkozunk legközelebb. Sziasztok! Through the circuit lines, I caught my name with electric hands, ripping reality to fit stands. My Cajuns, violent, mutant-minded, bars so quick they get blinded, grinded. I'm the phantom sign, the dark design, the glitch so sharp it rewrites your mind.